Sziasztok! Máma egy királyi ajándékot fogok nektek bemutatni, hogy hogyan kell készíteni. Ki kell nyitni, és két személyre szóló ajándék is lehet, például anyukának és apukának. Ha itt ezt kinyitjuk, ne ide szöveges titkot, vagy egy fájjegyzést is lehet neki küldeni. A szükséges anyagok egy szépen fogott toll, egy olló és egy papír. Első feladatunk az, hogy a papírt azt hajtsuk ketté. Így. A papírba itt a szélét bevágjunk végig háromszögeket. Így és ezt végig. A végeredményül ez így fog kinézni. Ha ez is kész, nyissuk ki a papírt. Oldalra fordítva kicsit így tekerjük fel, egészen a háromszög végéig. Ezt pedig szépen most nyomjuk le, így. Ugyanezt meg kell csinálni a másik oldalával is, és ez így fog kinézni. Ha ez kész, hajtsuk vissza, és erre a felére tollal írjuk fel, hogy királyi meghívó, illetve királyi ajándék, amit szeretnénk. És ez így fog kinézni ezután. Utolsó lépésként ki van nyitva, ide írjuk a címzetet, akinek szeretnénk, hogy odaadjuk. Például ide anyuának, ide pedig az, hogy apának, majd ne felejtsük el belülre is beleírni a szöveget. És ez így fog kinézni akkor végül. Mindenféle titkot, vagy akármit bele lehet hegyezni. Ha ez a fajta megoldás nem tetszik, de egy másik fajtába szívesen lenne kedved megcsinálni, lehetne egy buli meghívót is csinálni. Ennek a tetejébe kör alakúat vágtam, és így fog kinézni. Ha kinyitjuk, ide lehetnek a programokat, ide pedig a helyszín időpontot lehet írni. Ide is lehet bejegyzést írni. Köszönöm, hogy végignézted a videót, és legközelebb is tarts velem. Sziasztok!